Sziasztok! Ez a mai teszt kicsit rendhagyó lesz. Kíváncsi vagyok a véleményetekre, hogy tetszene nektek, hogyha ezután többször csinálnánk így a tesztet. Hogy miközben mesélek, akkor így körbejárkálom a gépet. Ma meg fogjuk nézni ezt a 2021-es Renault Arcanát, és azért emelem úgy ki, hogy 2021-es, mert ez csak nekünk újdonság. 2019-től lehetett már kapni Oroszországban. Igaz, hogy a régi Dusternek a platformjára építve, ennek egy másik verzióját lehet kapni Dél-Koreában, Renault Samsung X3M néven. Samsung nem tudom, hogy honnan jön, de ők biztos tudják. És amúgy nagyon dögös. Ugye nagyon egyformák előről a Renault most már, de mindig van valami különlegesség, itt például az, hogy a lámpát itt tovább futtatták teljesen. Ettől nagyon különleges, ettől nem téveszted össze egy Capturral vagy egy Clióval. Valamint a Dacia-ra emlékeztető Y itt lent. Jó néz ki. Szépen megvannak ezek a gyűrődések, amik ide vezetnek a szívéhez. És hogy őszinte legyek veletek, én a hibrid verzióra számítottam, az E-Tech hibridre, mert őszintén azt próbálnám ki, nagyon Clióban már nagyon jó volt, biztos vagyok benne, hogy ebbe az Arcanába is nagyon jól teljesít, ebben most jelenleg az 1.3-as 140 lovas motor van, az sem rossz, ismerjük a Dusterből, ugye abban is nagyon jól teljesített, fogyasztását 5,5 liternek adják meg, de tulajdonképpen olyan 6,5-7 a reális fogyasztása, és gyönyörű. Rajta vannak ugye az extrás fekete tükrök, az extrás fekete tető, nagyon szép. Elmondom nektek, hogy nem egy ember dicsérte meg ezeket a 18-as Pasadena felniket kumhó gumikkal, azért ütnek, tehát kiszúrja szó szerint a szemedet, annyira jól néz ki. Itt kaptunk egy kis kamu végbeömlőt, ugye, kellenek az ilyen apró design trükkök. Hogy ez a vonal most már mennyire benne van minden autóban, és a Volvo kezdte el valamikor, de nagyon jól néz ki. Index beépítve a tükörbe, kulcs nélküli nyitás-zárásunk van, ugye, hogyha a kártya közel van, akkor vagy megnyomjuk ezt, vagy ahogy közeledünk, ő automatikusan már nyitja a tükröket. Sötétített hátsó ablakokat kapunk, alul a küszöbön egy szép krómdíszt, és itt van a 20 centis hasmagasság. És ez az, amiért különleges a gép. Ez a hosszú, szépen elvezetett kupévonal. Nagyon szép ez a forma szerintem. Hátulról simán GLR, GLC, X4. Csak itt megálllámpa van. Középen összefuttatták egész a jelig, tettek két kis műanyag betétet. Csomagtartónk. Az becsületes. 510 literes. Az E-Tech hibridnél egy kicsit elvesz a hibrid rendszer, ott 480. Csomagtartó mélysége 1039 mm. A két hátsó ülés ledöntésével 1834 mm-re bővül, tehát brutál hosszú dolgokat el lehet szállítani, és a két kerék között 987 mm a távolság, ugye ezeket bele kell számítani a történetbe. És az az igazság, hogy kipróbáltuk többféle terepen is. Ez most konkrétan egy elsőkerekes változat, de van belőle 4x4-es, 7 sebességes automata váltóval van, amit már ismerünk. Van ebben a MySense üzemmód, amiben te döntöd el azt, hogy mennyire reagáljon neked gyorsan a kormány. Abba is háromféle verzióból tudsz választani, hogy sportos legyen, kicsit tovább várjon, mekkora legyen a reakcióideje. Így most a MySense applikáción belül komfortosan van állítva, nem túrja az órát, kanyarban megvan az SUV-s feeling, hogy úgy egy kicsit úgy a tested úgy meglibben.
14 vezetéssegédleti rendszer van benne, a sávtartástól az automata vészfékig, gyalogos figyelem, minden benne van. Többféle virtuális képernyővel kérhető, 4,2-től kezdődik, van a 7 incses és a 9,3, ami már teljesen digitális, ez most pont olyan, különböző üzemmódok között tudunk állítgatni, ki tudjuk tenni a navigációt, ezen kívül másképp tehetjük ki az órákat, és minden infót itt megtalálunk. Van egy Eco módunk, amiben ugye mindent visszavesz, a gázreakció idejét, a motor kipörgését, a kormányreakció idejét. Van a sportüzemmódunk, amikor minden nagyon ki van hegyezve. Megmondom őszintén, annyira nem érződik a különbség, idegesebb a kocsi, az biztos, jobban turázik, a kormány is sokkal durvább, de valahogy ez az autó nekem ez a komfortba talál engem. Úgy érzem, hogy ebbe jó használni, erre lett kitalálva. Na nézzük, hogy egy kicsit rázósabb terepen hogy viselkedik a futóművünk. Egész jó. Jó, ezt tudtuk. Egész jó, elő McPherson futóművünk van. Hátul csak simán tekercsrugós. Független, de nem multilink, tehát nincs benne a térfutómű. Ezért kanyarva azért a fenekével érdekesen tud bánni nagy sebességeknél. De úgy alapból jó az autó, nagynak érződik. A szemnek már ismerős Clióból, Capturból, de maga az egész hatása ennek a műszerfalnak. Úgy az anyagok minősége, pujított műszerfal, minden szépen összejátszik. ...4545 mm hosszú, és a tengelytáv 2721 mm, ezért ennyire jó a helykínálat. 1820 mm széles, és 1565 mm magas. Gyönyörű, komolyan, gyönyörű. Ez tiszta design autó. Design crossover coupé. Higgyétek el nekem, ha azt mondom, hogy a Renault-nak sose kellett a szomszédba menni design csapatért, és volt már nagyon szép kupéjuk még a Merci előtt. Itt a példa. Akkor kire hasonlít? És még egy ilyen plusz 20 km-es kitérő után van még pár hozzáfűzni valóm. Tehát az átlagfogyasztásnak megadták az 5,5 liter gyárit. Vadonatúj az autó még 39 km-re van, úgyhogy ennél nem tudjuk reálisan megnézni, hogy mennyi. De ha a Dustert vesszük alapból, amiben ugye 130 vagy 150 lovas verzió, ott egy olyan 6,5 liter a normál fogyasztás, ha 4x4-es, akkor egy kicsit több, akkor olyan 7 körül van, de szerintem ez bőven jó, tehát tudja nagyjából mindenki, aki benzines autót vezet, hogy biztos, hogy megeszi a 6 litret. Dízellel nem, de benzinből igen. Viszont cserébe egy pörgős autót kapunk, csendes autót kapunk. Ugye sokkal egyenletesebben járnak a benzinmotorok, nincs az a nagy rezgése, mint a dízelnek, ezt érezzük itt is. Jó benne az ergonómia, ez a kormány is, még fölül is egy kicsit egyenes, alul is egy picit egyenesített. Nagyon szép ez a betét, itt megvan minden, tempomat kapcsolónk, távolságkövető tempomat van benne. Ezen kívül ugye, mint már elmondtam, teljesen állítható minden a műszerfalon. Vannak kis váltófüleink is, érződik, hogy vadonatúj, puha bőr. Ez még az első izzadságot se vette be. Úgyhogy nagyon jó érzés ilyen új autókkal menni azért. Itt van ez az óriási 10,2 incses multimédiánk, ahol minden megvan. Nagyon gyors a rendszer, szépen navigál. Itt a színét tudjuk megváltoztatni, a hangulat színét az autónak. A tolatókameránknak nagyon szép a képe, valamint tolatószenzorunk van teljesen körbe mindenhol. És itt ez a jó régi klíma, mindenki szereti. Csavargatós, pattogós, oda se kell nézzél, érzel mindent. Olyan retrós, mint egy régi rádiónak a nagy forgantyúja, viszont digitálisan mutatja ki a dolgokat, emiatt nagyon szép, és ha benyomjuk, ugye akkor aktiválódik, tehát még nyomógombként is működik. Itt egyszerű erősség, fok, és hogy hova fújja.
Mindenki szereti, még a Dusterből is ismerős lehet, Clióból, Capturból. Nagyon bejött ez a kis klímarendszer a Renault csoportnak. Ugyanúgy bejöttek ezek a zongoragombok is. Itt vannak az ülésfűtéseink, itt van külön a MySense kapcsolónk egy ilyen kis gyors billentyűn, a start-stop ki- és bekapcsolása, központi zár, vészjelző, parkszenzor kibekapcsolása, és itt lenne a 360 fokos kamera. Nagyon szép a műszerfalon ez az anyaghasználat, a szellőzők. Számomra nagyon-nagyon tetszetős, így ahogy van egyben. Egy kicsit a tablet itt ugye olyan furán ide van téve, de őszintén nekem a szemem már megszokta a Clióba, Capturba. Megámba ott jobban tetszik, hogy úgy egybe bele van építve a műszerfalba. Start-stopos az autónk. És itt is a króm ajtónyitónk nagyon szépen be van téve ebbe a betétbe. Nem is mondanám, hogy karbon mintás, hanem talán régi Audikban láttam ilyesmi mintázatot. Itt vannak újra kis zongoragombjaink a sávtartással, lámpaállítás, 4 elektromos ablak, elektromos tükörállítás, de ha megfigyelitek, gyönyörűen műbőrözött itt alul az ajtónk is, gyönyörű a varrása, fölül minden puhított, teljesen habosított a műszerfalunk is. Tehát jó az anyagminőség. Akárhogy nézzük, ezek az ülések ezzel a fejtámlával, ezzel a kis várrésszel és oldaltartással teljesen megáll. Én is ugye egy 4-es megánt használok cégautónak, és ugyanilyen az ülés benne. Nagyon-nagyon jó szerintem. A könyöklőnk is előre-hátra mozgatható, van egy kis tárolórekesztőnk is benne. Itt, ahol a kulcsunkat ledobtam, valamint a tankolási számlát. És igen, itt van egy indukciós töltőnk. Nektek tetszik? Mi az, amit változtatnátok? Én például egy kicsit az elejét még vadítottam volna, még másítottam volna, hogy még jobban üssön el a többi modelltől. De kíváncsi vagyok, hogy ti mit szóltok hozzá. Ti mit változtatnátok rajta? Írjátok le hozzászólásban, hogy tényleg kíváncsiak vagyunk. Már harmadik napja próbálgatom, fotózgatom. Jó, hogy nem az első nap csináltam belőle konklúziót, mert sokkal, hogy mondjam, nem az, hogy rosszabb lett volna a véleményem, de kevesebb lett volna az a pozitívum, amit ez az autó végül is ad. Első benyomása tényleg ugye azt a Cliós, Capturos hangulatot kelti a beltér, ezt el is mondtam, viszont így, hogy használtam az autót, így mégis a Kadjar-nak a magabiztosságát érzem vele az úton, és sokkal nagyobb a hely, mint egy Clióba vagy Capturba. Ugyanúgy az anyósülés előtt is sokkal nagyobb maga a lábtér, mint egy Clióba vagy Capturba. Maga ez az egész autó nagyobb, és a kupés tetővonal egyáltalán nem veszi el a fejteret. Ha megfigyelitek, maga az ajtónak a teteje az egy kicsit úgy le van csapva, tehát a beülésnél ügyelni kell, de amikor beültél, akkor látszik rendesen, hogy ott van egy nagy kitudorodás, tehát nagyon-nagyon lazán be lehet férni. Esetleg negatívum számomra az az, hogy az üléspozíció az nekem most maximálisan le van engedve, de mégis valahogy még mindig sok, túl magas, még magabiztosabban lehetne vezetni, hogyha alacsonyabban lenne, de ez tiszta megszokás kérdése. Ez a Media Nav, ez, hogy mondjam nektek, nincs amiben belekössé. Tehát egyszerűen, ha megszoktad, egy idő után rájössz mindenre, mit hogy kell konfigurálni benne, tökéletesen működik.
az autón mindent. Tudjuk kapcsolgatni őket. Itt tudjuk állítani minden egyes vezetés segédletünket, tehát nincs amivel belekössünk. Ülésfűtés van benne, oké, hogy most nem kellett. De olyan szolid, visszafogott, mégis elegáns, modern. Kicsit úgy felénk van fordítva a műszerfal. Figyelitek a fejteret, ami itt van. Tehát brutál. Nagyon-nagyon jó választás lehet bárkinek, aki mondjuk át akar váltani egy Capturról, vagy tényleg egy olyan kis családi, városi futkorászós, és mégis magabiztos autót szeretne, ami jól is néz ki. Ez a kupé vonal, ez olyan, hogy előről nem mindenki lepődött meg, de mikor láttam, hogy valaki hátulról látta meg, az azonnal. Szóval ez ma egy ilyen teszt lett. Írjátok meg kommentben, hogy tetszett nektek ez a verzió, hogy így jártuk körbe az autót, és közben mentek a dumák, aztán ebből én is tanulok valamit. Van most egy nyereményjáték a Renault-nál, július 5-én kezdődik. Online kitöltesz egy adatlapot, ezt utána bemész a legközelebbi Renault képviseletbe, ahol az Arcana modellek ugye ki vannak állítva, ott bejelentkezel, ők validálják a te jelentkezésedet, és lehet nyerni egy hibrid hétvégét az új Arcanával, ezen kívül lehet nyerni 6 darab Renault elektromos rollert és 300 instant nyereményt. Köszönöm a támogatást az Autogroup Simó Dacia és Renault képviseletnek, köszönöm szépen, hogy kipróbálhattam ezt a vadonatúj Arcanát, nagyon-nagyon tuti volt. Köszönöm szépen a Renault Selection márka független használt autóhálózatnak, a Coral üzleteknek, az Onyx üzleteknek, a Figaro Company gyertyakészítő műhelynek, a Tesztelő.hu-nak és a Car Guys Paradise-nak. De a legeslegnagyobb köszönet, mint mindig, nektek jár. Köszönöm szépen, hogy támogattok, hogy velem vagytok minden héten. Vigyázzatok magatokra, jó autózást nektek. Töltessétek fel a klímát, mert brutál meleg van. Sziasztok!